Sziasztok! Radnóci Gergő vagyok, termékfejlesztésben dolgozom a Ustream-nél Product Managerként. Hogy ez mit is jelent? Igazából egy kapocs vagyok a sok különböző csapat közül. Nálam csapódnak le az információk a sales és a marketing csapatunktól, és én dolgozom a UX, design és fejlesztő csapatokkal is. A termékeknek a prioritásait, az irányát, stratégiáját határozom meg, és én felelek azért, hogy rendesen legyenek eladásaink, felhasználóink, és összeálljon a teljes kép abban, hogy mit is nyújtunk a felhasználóknak. Hogy milyen problémát old meg a terméked? Azt hiszem, hogy erről azért fontos beszélnünk, mert ez a kulcsa annak, hogy értéket tudjál adni a felhasználóidnak, és ebből lesznek a vásárlók is. Azt tapasztaltam, hogy ha ezt a kérdést tartod szem előtt, az segít megtartani a fókuszt, és arra figyelni, ami igazán fontos. Amikor terméket fejlesztünk, akkor az első kérdés az, hogy mit fejlesztünk, és a második csak, hogy hogyan. Azt tapasztaltam például a felvett videók termékmenedzsereként, hogy amikor meglátom a jelenleg létező termékeinket, és átnézem azt, hogy mihez szeretnék hozzányúlni, mint szeretnék fejleszteni, akkor rengeteg ötletem támad. És vissza kell fognom magam, nehogy ráugorjak az elsőre, ami a legszembeötlőbb, és megkérdezem magamtól azt, hogy milyen problémát szeretnénk megoldani. A felvett videóink környékén igen sok fejleszteni valót látok. A feltöltéstől kezdve a videók feldolgozásán át, egészen a letöltésig vagy a rendszerezésig, rengeteg mindenen lehet még csiszolni. Ez mindig is így lesz. Egy ideje azonban figyelek arra, hogy minden iteráció elején azzal a kérdéssel kezdjük a munkát, hogy mire keresünk választ, milyen problémát oldunk meg. És ebben, hogyha ezt megválaszolom, azt tapasztalom, hogy utána egyrészt sokkal könnyebb a projektet eladni a cégen belül is. Sokkal egyszerűbb átbeszélni a fejlesztő csapatokkal a teendőinket, és sokkal könnyebben átlátják, és még konstruktívabb ötletekkel tudnak előállni, mert megvan a cél, és világos. És utána ugyanezeket a kérdéseket föl tudom használni abban, hogy a marketing, illetve sales csapatainknak a kézikönyvébe, a felhasználók felé közvetített üzeneteibe, ezt egyszerű beépíteni, hiszen látszik, ez a termék ezt oldja meg. Legutóbb arra kerestük például a megoldást, hogy hogyan tudnánk azoknak a felhasználóinknak is értéket adni, akik éppen nem készítenek élőadást, és erre az egyik válasz az volt, hogy a felvett videói kiszolgálásával tudnánk ezt az értéket biztosítani. Ez például rávilágít arra, hogy nem feltétlenül a videó feltöltési folyamatainkat kell csiszolgatni, hanem az élő adásokból származó felvételek szerkesztését, kezelését kell egyszerűsítenünk. Hogy hogyan áll össze, hogy egyáltalán milyen problémára szeretnénk választ adni. Én általában azzal kezdem, hogy a felhasználóink szokásait, illetve visszajelzéseit tanulmányozom, megnézem a statisztikákat, hogy például aki lemondja az előfizetését, az mire szokott hivatkozni, illetve hogyan használta előtte a terméket. Mivel korrelál például a felhasználóink nálunk töltött élettartama vagy ideje? Korrelál-e azzal, hogy sok videójuk van, vagy egyáltalán nem, vagy azzal jobban, hogy élő adást készítenek? Ezekből ki lehet olvasni azt, hogy hol, melyik ponton érdemes hozzányúlni ehhez a nagy összetett rendszerhez ahhoz, hogy a felhasználóink mérhetően elégedettebbek legyenek. A problémákat, és még fontosabb, hogy a javasolt megoldásainkat mindenkivel ismertetjük a cégen belül. Ez segít abban, hogy a konstruktív megoldási javaslatokkal, konkrét részletekkel összehangoltan tudjuk segíteni a célt. A UX designereinktől a fejlesztőinkig mindenki így egyfelé tudja összpontosítani a figyelmét, és rendszeresen kapok olyan javaslatokat, amikre gondolhattam volna én is, de nem gondoltam. Sokan vagyunk, sokfelől látjuk a terméket, és ha fókuszáltan tesszük mindezt, akkor az rendszeresen nagyon gyümölcsöző. A témában egyébként szívesen ajánlom Marty Kagan How to Create Products Customers Love című könyvét. Hogyan építsünk olyan terméket, amelyet a vásárlóink szeretnek. Ez a könyv is segít abban, hogy a lényegre koncentráljunk. Az a lényeg, hogy mit építünk, és csak utána következik az, hogy hogyan.